érdekességek vannak, méghozzá az iPhone-ok világában, méghozzá az iOS világában, méghozzá az iOS 19-szel kapcsolatban, ami azt jelenti, hogy update videó érkezik. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok! Ez itt az Apple Pie, én Joe vagyok, és a mai videóban iOS 19 update. Milyen újdonságokat tudtunk meg erről az operációs rendszerről? Lehet, hogy mégis lesznek körikonok? Ki tudja. Van erről hír, hogy mégiscsak körikonok lesznek, amúgy teljes mértékben. Teljes mértékben szürreális az, hogy arról kell beszélnünk, hogy kör alakú ikon lesz, vagy négyzetikon lesz, vagy négyszög, vagy lekerekítés. Ikonokról beszélünk egy iOS frissítés szempontjából. Ez már alapvetően egy kicsit szomorú véleményem szerint, tehát hogy ezek a legnagyobb újdonságok, hogy fognak kinézni az ikonok, ami kb. 5 percig élmény, és utána teljesen elfelejted. Akárcsak, ahogy az iOS 18-ban lehet az egész rendszert személyre szabni, vagy 17-ben, nem is tudom, hogy hol találták ki, hogy sötét ikonok, világos ikonok, mindegy. A lényeg, hogy unalmas. Nem mindegy, ez van, ebből kell dolgoznunk, úgyhogy dolgozzunk ebből. Azonban mielőtt elkezdünk dolgozni, szeretnék nektek mondani valamit. Az Apollo Ink, az pedig az Apollo LED táska. Mindegyiket teljes mértékben személyre tudod szabni. Ide bármilyen fajta fényképet be tudsz helyezni, és ez egy e-ink kijelző, ami azt jelenti, hogy 5000 óráig garantálja, hogy működni fog, és nem kell hozzá semmilyen fajta aksi. Ez a kis tokocska egy nagyon-nagyon menő tok. Ide mondjuk be lehet rakni a BKV bérletet, feltöltöd a fényképét a BKV bérletnek, és ott van, hogyha szeretnéd, mit tudom én, a párodnak a fényképét ide rakni, ott van, nagyon-nagyon menő tok, utésálló természetesen, iPhone 16-os szériára elérhető Apollo Ink, csekkold az iPhonemagyarország.hu. Használd az Apple Pie kuponkódot 15% kedvezményért erre, illetve arra a termékre, tehát az Apollo Ink, illetve az Apollo LED táska az iPhonemagyarország.hu. Csekkold a választékot most! I'm saying let's go. You're saying maybe. Let's find a disco. You're stuck at home being so lazy. Hey. Give me some, give me some, give me some, give me some, give me some. Szóval iOS 19, mit tudunk róla? Első és legfontosabb, hogy a John Prosser hozza el nekünk ezeket a híreket. És jelenleg az van, hogy egy olyan információ látott napvilágot, hogy azok a teóriák, hogy nem változnak majd az ikonok, azok onnan érkeztek, hogy John Prosser látott egy működő iOS 19-es szoftveres iPhone-t, és azon nem voltak lekerekítve vagy kör alakú ikonok. Miért lehetett ez? Hát igen, megkaptuk a választ. Azért, mert amikor a fejlesztők fejleszték ezeket az új design megjelenéseket, akkor gondolnak arra, hogy ezt nekik használniuk kell nap mint nap, és a való életbe ki kell menni, és elrejtik az alkalmazásokat. Tehát ezek az alkalmazások ezek úgy jönnek elő, a valódi alkalmazások úgy jönnek elő, hogy ha rákattintasz, vagy rákoppintasz egy alkalmazásikonra, akkor jelenik meg, hogy valójában hogyan is néz ki. Tehát egy ilyen kis, mint hogyha egy lepel lenne rajta, ami elrejt mindent, és úgy mutatja neked, mint hogyha a régi lenne. Azonban alatta az új ikonok vannak már. És ez azért fontos, ugye, mert hogyha, mit tudom én, tudják, hogy kik az Apple fejlesztők, kik foglalkoznak szoftverrel, és mondjuk riporterek, stb. Elkezdik őket követni és fényképezni a telefonjukat, akkor ne derüljön ki semmilyen fajta újdonság az új készülékről. Az iOS 19-ről nagyon-nagyon nehéz információkat szerezni, ugyanis az Apple úgy fejleszti az új operációs rendszert, hogy a csapatok az Apple cégén belül sem tudják teljes mértékben, hogy hogyan és miként fog kinézni összességében ez az operációs rendszer. Lehet, hogy ezért van ennyi bug a telefonban, mert nem kommunikálnak egymással, azonban ez azért fontos, hogy teljes mértékben titkosan tudják tartani a dolgokat. Tehát lehet, hogy tudniuk kéne mindenről, lehet, hogy nekünk is tudni kéne mindenről, és egy sokkal jobb operációs rendszert kapnánk, amiben nem lennének annyi bugok. Teljesen másik téma. A lényeg, hogy ugye mivel ők sem tudják, hogy pontosan hogyan és miként néz ki, és teljesen más csapatok dolgoznak különböző részén az iOS 19-nek, ezért nagyon-nagyon nehezen jönnek információk arról, hogy miként és hogyan is fog kinézni az egész. Azonban hiteles forrásból érkeztek azok az információk, hogy valójában igen, egy ilyen üvegesebb operációs rendszert fogunk kapni, aminek a megjelenése hasonlítani fog nagyon-nagyon minimálisan a visionOS-hez. Ami érdekesség az az, hogy amikor a telefont így a kezünkbe fogjuk és mozgatjuk, akkor ezek az ikonok, ezek az
elemek, amik rajta vannak és ilyen üvegesebbek, akkor a fény meg fog csillanni rajtuk. Ez nem valójában történik így, hanem szoftveresen történik így, ami nagyon durva. Tehát egy tök érdekes dolog, hogy szoftveresen megmókolja, hogy csillanjon rajta fény. Legjobb példa erre az, hogy az Apple Cache kártyánkat is, ahogy forgatjuk, úgy változik a fénye. Régen az iPodok esetében volt az, hogy egy kis fém gombok voltak rajta, szoftveresen természetesen, és ahogy forgattad az iPododat, úgy változott a gombnak a fény visszacsillanása. Aztán beszélnünk kell egy kicsit a kameráról is. A kamera teljes mértékben le lesz egyszerűsítve és szimplifikálva, azonban jó, tegyük hozzá, hogy az iOS kamerája az alapból sem annyira bonyolult, viszont össze-vissza van minden. Le lesz egyszerűsítve, és egy egyszerű módon lehet megnyitni majd a beállításokat, ahonnan mindenfajta apróságot fogunk tudni irányítani a kamera alkalmazásunkban. Ez is szerintem egy tök alap dolog, amit mindenféleképpen tudnia kéne a kamerának, meg ezen nem kéne panaszkodnunk, hogy a kamerát nem lehet annyira jól testre szabni, vagy hogy a beállításokat állítani rajta. Valószínűleg azért, mert hogy az Apple tudja, hogy nagyon átlag felhasználói vannak, ami azt jelenti, hogy aki szeretne fényképet csinálni, az előveszi a telefonját, meg akarja nyomni a gombot, és legyen kész ez a kép, és nem a beállításokkal babrálni. Azonban vannak olyan emberek, mint én, meg mint te, aki nézi ezt a videót, és érdekli, hogy hogyan és miként működik az iPhone, azok szeretnének ezzel babrálni, és ad nekünk egy lehetőséget arra, hogy most már egy kicsit könnyebben tudjuk a beállításokat intézni a kamera alkalmazásba. Az összes alkalmazás amúgy kap frissítést, ahogy ezt a korábbi videómban is meséltem nektek, hogy ezek az alkalmazások vizuálisan át lesznek dolgozva. Működésben minden marad ugyanúgy, ahogy eddig volt. A korábbi videóban beszéltem arról, hogy érkezik az iPhone 17 Pro, érkezik az iPhone 17 Air, stb. Ezekben lesz design változás, tehát hogy az egész nagy képet nézzük, idén szeptemberben az Apple kiad nekünk egy új operációs rendszert, az iOS 19-et, amiben vizuálisan frissítve lesz minden, és reméljük, hogy a bugokra is odafigyelnek, tehát minimális vizuális frissítést kérünk, és fókuszáljanak rá teljes mértékben a bugokra, hogy megint a legmegbízhatóbb operációs rendszer legyen a piacon. A másik oldalról pedig lesz egy új készülékünk, amiben szintén egy új design lesz, méghozzá a kameraszigettel, meg egy új modell is lesz, az iPhone 17 R-rel. Úgyhogy egy egészen érdekes upgrade elé nézünk. Amit jó lenne, ha az Apple csinálna, az az, hogy az Apple intelligenciát egyrészt megcsinálná magyarra, másrészt pedig megcsinálná sokkal, de sokkal jobbra, mert az borzalom, ahol jelenleg tart. Úgyhogy, fiúk és lányok, iOS 19-ről ezeket az információkat hallottuk, hogy igen, lehetséges, hogy le lesz kerekítve, vagy kör alakú alkalmazások lesznek, vagy nagyon kerek alkalmazások lesznek. Úgyhogy fiúk és lányok, kíváncsiak, hogy ti mit gondoltok, ott van a komment szekció lent, és ne felejtsétek el, hogyha szeretnétek Apollo inket, vagy Apollo LED táskát, akkor használjátok az Apple Pie kuponkódot, és 15% kedvezményt kaptok.